Minden ember jó hozzám, kivéve a mostohám. Nem tudom, mi baja velem, miért kergetett el hirtelen. Szerencse, otthonra leltem, nem élhetnék ennél szebben. Csend van, rend van, akad nasi, barátom a hét kis pasi. Persze, egy királyfi kéne, mondja a szép. Minden ember jó hozzám, kivéve a mostohám. Nem tudom, mi baja velem, miért kergetett el hirtelen. Szerencse, otthonra leltem, nem élhetnék ennél szebben. Csend van, rend van, akad nasi, barátom a hét kis pasi. Persze, egy királyfi kéne, mondja a szép hófehérke. Az erdőn át a nagymamámhoz mentem. Az út mentén ezer virág, leszedni támad kedvem. De arra jött farkaskoma, ismerős a mese. Ne térj le az útról soha, ha jót akarsz, te se. És hogy a kis leány ki, piros kendős csinoska, nem nehéz kitalálni, mondd a nevét. Az erdőn át a nagymamámhoz mentem. Az út mentén ezer virág, leszedni támad kedvem. De arra jött farkaskoma, ismerős a mese? Ne térj le az útról soha, ha jót akarsz, te se. És hogy a kisleány ki, piros kendős, csinoska, nem nehéz kitalálni, mondd a nevét, Piroska. Tengermélyi palotában élt egy sellő, Ariel. Királyfit, ha meg nem menti, azt a tenger nyeli el. Szerelemre gyúlt a sellő, segített a boszorkány, uszonya helyén lába nőtt. Ne tapsikolj a csodán, a fizetség szörnyű ám, néma a kis... Tengermélyi palotában élt egy sellő, Ariel. Királyfit, ha meg nem menti, azt a tenger nyeli el. Szerelemre gyúlt a sellő, segített a boszorkány, uszonya helyén lába nőtt. Ne tapsikolj a csodán, a fizetség szörnyű ám, néma a kis hableány. Nem vagyok nagyon szép, se csinos, azt mondják. De az én kis párom szereti a rondát, mert a szívem nézi, nem szemem, nem orrom. Eszemet is bírja, nem kritizál folyton. Csak ezt a szamarat vinni el a sárkány, s ne változna soha szépséggé a mátkám. Nyugi, szól Fiona, én is így szeretlek. Ogre nem lehet szebb, mint te, kedvesem. Nem vagyok nagyon szép, se csinos, azt mondják. De az én kis párom szereti a rondát, mert a szívem nézi, nem szemem, nem orrom. Eszemet is bírja,
nem kritizál folyton. Csak ezt a szamarat vinni el a sárkány, s ne változna soha szépségé a mátkám. Nyugi, szól Fiona, én is így szeretlek. Ogre nem lehet szebb, mint te, kedvesem, Shrek. Szeretek aludni, de 100 évig. Nem is enni végestelen végig? És mi volt a kis dolgokkal, kérem? Ha rágondolok, pirít a szégyen. Arra ébredtem, királyfi ölelt. Szerencsénk volt, a 100 év épp letelt. Lagzit csaptunk, abban nem volt hiba. Ki vagyok én? A? Szeretek aludni, de 100 évig. Nem is enni végestelen végig. És mi volt a kis dolgokkal, kérem? Ha rágondolok, pirít a szégyen. Arra ébredtem, királyfi ölelt. Szerencsénk volt, a 100 év épp letelt. Lagzit csaptunk, abban nem volt hiba. Ki vagyok én? A? Csipke Rózsika. Mugli vagyok, nem tagadom, de az sem, hogy unom nagyon. Szeretnék már varázsolni, kéne hozzá néhány holmi. Varázsköpeny, varázspálca, nem kaptam az áruházba. Anya persze oktat, fogd fel, nem mindenki. Mugli vagyok, nem tagadom, de az sem, hogy unom nagyon. Szeretnék már varázsolni, kéne hozzá néhány holmi. Varázsköpeny, varázspálca, nem kaptam az áruházba. Anya persze oktat, fogd fel, nem mindenki, Harry Potter. Akik engem nem ismernek, iskolába nem mehetnek. Ha idéznek, s nem nevetnek, valószínű nem szeretnek. Se baj, szeret majd Malacka és Füles, meglett a farka, Robert Gida, Bagoly, Nyuszi, Kangától is jár egy puszi. Meg, ha lehet, kicsi zacskó, mézes csók, szólt. Akik engem nem ismernek, iskolába nem mehetnek. Ha idéznek, s nem nevetnek, valószínű nem szeretnek. Se baj, szeret majd Malacka, és Füles, meglett a farka. Robert Gida, Bagoly, Nyuszi, Kangától is jár egy puszi. Meg, ha lehet, kicsi zacskó, mézes csók, szólt Mici Mackó. Testvérem mehetett a bálba. Én köleszthetettem hamuval a tálba. Bál királynővé tett a tündérvarázslat, csak hogy elvesztettem egyik topánkámat. Kié ez? Kire jó? A királyfi kérdi. Nővéreim lába a cipőt bevérzi. De az enyém éppen illett a cipőbe. Tudod, hogy ki vagyok? A... Gonosz két testvérem mehetett a bálba, én köleszthethettem hamu balatálba. Bál királynővé tett a tündérvarázslat,
Csak hogy elvesztettem egyik topánkámat. Kié ez? Kire jó? A királyfi kérdi. Nővéreim lába a cipőt bevérzi, de az enyém éppen illett a cipőbe. Tudod, hogy ki vagyok? A hamupipőke. Ha hazudok, nő az orrom. Fából vagyok, meg kell szoknom. Gyakran voltam szomorú, mert nem lettem kisfiú. Történetem ki ismeri, tudja jól, nem vagyok zseni. Jó barátom a róka, tücsök, kandúr, régóta. Elnyeri jutalmát ki, jó? Becsületes, nem lódító. Ezt állítja. Ha hazudok, nő az orrom. Fából vagyok, meg kell szoknom. Gyakran voltam szomorú, mert nem lettem kisfiú. Történetem ki ismeri, tudja jól, nem vagyok zseni. Jó barátom a róka, tücsök, kandúr, régóta. Elnyeri jutalmát ki, jó. Becsületes, nem lódító, ezt állítja Pinocchio. A dzsungel, a dzsungel, a dzsungelben, farkassal farkas nem lettem. A tigris az ellenség, halott lesz, halott és nem fenség. Lehet már nyugodtan aludni, kicsoda vagyok, mondd! A dzsungel, a dzsungelben, farkassal farkas nem lettem. A tigris az ellenség, halott lesz, halott és nem fenség. Lehet már nyugodtan aludni, kicsoda vagyok, mondd, Maugli! Szivacs a tengerben mélyen, haverokkal bikini fenéken. Tudja a herkentyűburger titkát? Az ilyen szivacsok nagyon ritkák. Jó barátja vidám csillag Patrik. Nem lehet baj, ha mindkettő alszik, s nincsen vita, kinek a rongya jobb. Mondd a szivacs nevét, jó? Él egy szivacs a tengerben mélyen, haverokkal bikini fenéken. Tudja a herkentyűburger titkát? Az ilyen szivacsok nagyon ritkák. Jó barátja vidám csillag Patrik. Nem lehet baj, ha mindkettő alszik, s nincsen vita, kinek a rongya jobb. Mondd a szivacs nevét, jó? Spondja Bob! Megismersz, ha találkozunk a pusztában egyszer? Rajzolsz egy báránykát nekem? Legalább igyekszel? Bolygomról is beszélhetek, hol a virágom él. A barátod is lehetek? Megvédsz, hogyha baj ér? Így szólt a kisfiú, s mesélt. Azt hittem, hogy henceg. De igaz volt, amit megélt.
ki ő? Ha? Megismersz, ha találkozunk a pusztában egyszer? Rajzolsz egy báránykát nekem? Legalább igyekszel? Bolygomról is beszélhetek, hol a virágom él. A barátod is lehetek. Megvédsz, hogyha baj ér. Így szólt a kisfiú, s mesélt. Azt hittem, hogy henceg. De igaz volt, amit megélt. Ki ő? A kis herceg. Örök harc van a királyi trónért. Nagy csoda, ha két oroszlán szót ért. A gonoszabb előtt nincs akadály. Nem nyugszik, míg nem ő lesz a király. Gyilkol és hazudik. Él a minta emberek közt is gyakran. Ez szimpla történet. Ők is harcolnak, mint a szavannán harcol Zordon és... Örök harc van a királyi trónért. Nagy csoda, ha két oroszlán szót ért. A gonoszabb előtt nincs akadály. Nem nyugszik, míg nem ő lesz a király. Gyilkol és hazudik. Él a minta emberek közt is gyakran. Ez szimpla történet. Ők is harcolnak, mint a szavannán harcol Zordon és Szimba. Egy kérdés van, vegyük elő. A világ miért nem ehető? Miért kell felkelni reggel? S Ubul miért nyálas a nyelvel? Tudom, ez már három gond volt, amire a macska gondolt. Többet szólni azért nem bírt, több panasz csak azért nem sírt, mert közben elaludt. Egy kérdés van, vegyük elő. A világ miért nem ehető? Miért kell felkelni reggel, s Ubul miért nyálas a nyelvel? Tudom, ez már három gond volt, amire a macska gondolt. Többet szólni azért nem bírt, több panaszt csak azért nem sírt, mert közben elaludt Garfield. Egyszer is megversz engem. Jól jegyezd meg. Nem felejtem. Háromszor fizetem vissza. Kettőnk dolga így lesz tiszta. Emlékezzék rám a hátad. Sose vedd el a libámat. Így mesélte nekem Nagyi, hogy állt bosszút. Egyszer is megversz engem. Jól jegyezd meg, nem felejtem. Háromszor fizetem vissza. Kettőnk dolga így lesz tiszta. Emlékezzék rám a hátad. Sose vedd el a libámat. Így mesélte nekem Nagyi, hogy állt bosszút Ludas Matyi. Thank you.
Ó, ha rózsabimbó lehetnék, rám szállnának szépen a lepkék. Fejem egy van, de több az eszem, mint három fejben, ha szívtelen. Tőlem jó emberek, ne féljetek, ijesztő nem lehet, aki szeret. Van szíved és eszed? Légy egyfejű, boldog leszel akkor, mint a... Ó, ha rózsabimbó lehetnék, rám szállnának szépen a lepkék. Fejem egy van, de több az eszem, mint három fejben, ha szívtelen. Tőlem jó emberek, ne féljetek, ijesztő nem lehet, aki szeret. Van szíved és eszed? Légy egyfejű, boldog leszel akkor, mint a süsű.